A Pittsburgh Steelers futballcsapat védője, Steven Johnson jól tudja, milyen nehéz bekerülni az NFL-be. Úgy érzi már az is nagy áldás, hogy ezen a szinten játszhat. Személy szerint a futball nekem valamennyire szent dolog. Amikor játszom, azzal lényegében Isten dicsőítem. 2012-ben került a ligába, a Denver Broncos csapatba szabadúszó játékosként. Első éves gimnazistaként ez egy álom beteljesülése volt. A srácok mindig húztak, mert lassú voltam. Mindig azt mondták, hogy senkit sem tudsz kiütni, sosem leszel ilyen, sosem leszel olyan. Én persze azt mondtam, hogy egy nap az NFL-be fogok kerülni, erre a többiek kinevettek. Keresztény családban nőtt fel. Az apja ösztönözte, hogy a legjobb legyen a fociban. Amikor a szülei 12 éves korában elváltak, nagyon megrendült a világa és a hite. Nagyon megrázó volt, amikor a szüleim különmentek. Valójában egy kicsit eltaszított Krisztustól, mert nem értettem, mi történik a családomban. Az édesanyjával maradt. Nem volt ott az apja, hogy ösztönözze, ezért leeresztett. Amikor kipróbálták a gimis foci csapatban, nem játszott jól, így nem is került be a kezdő csapatba. Az első gimnáziumi évemben az összes barátom, a legtöbb közeli barátom a kezdő csapatban volt, mert mind jók voltunk fociban. Én voltam az egyetlen, aki az első évben az újonc csapatban voltam. Másodéves koromban a tartalék csapatban játszottam. A többiek továbbra is a kezdőben voltak. Hogy hatott ez rád? Ez azért fájdalmas volt. Egy tinédzsert nagyon tud bántani egy ilyen dolog. Fontos momentum volt az életében, amikor egy lány, akit ismert, a barátai előtt szégyenítette meg. Egy asztal körül ültünk a barátaimmal, ő meg elkezdte mondani, hogy olyan barátot szeretne, mint az a srác vagy ő. Aztán rám nézett, tovább lépett, és másra mutatott, hogy olyat, mint ő vagy ő. Ez nekem olyan volt, mint egy kapcsoló. Elkeseredett és változtatni akart, de nem tudta hogyan. Másnap az egyik barátja elhívta egy biblia iskolába. Azt mondtam, jó, elmegyek, amiatt a lány miatt. Nem akartam taszító lenni, érthető módon. Azt tudtam, hogy nem vagyok rossz megjelenésű. Azt akartam, amit Isten készített számomra a sportban szellemileg. Tudni akartam, milyen vagyok, és mások milyennek látnak. Szerettem volna változni. Úgy gondoltam akkor, hogy hozok egy döntést. Követem Istent, és meglátjuk, mi lesz. Rendszeresen járt a biblia iskolába. Ahogy erősödött a kapcsolata Istennel, a hite is nőtt, és a vágy is erősödött benne, hogy jobb legyen a futballban. A kemény munka meghozta az eredményt. A dolgok totálisan megváltoztak, megfordultak. A súlyom gyarapodott, magasabb lettem, gyorsabb lettem. Minden az elképzelésem szerint alakult, mert eldöntöttem, hogy szerdánként gyülekezetbe fogok járni. Utolsó évesként nem csak hogy bekerült a kezdőcsapatba, hanem kezdőjátékos lett, kapitány, és a statisztikát is vezette szerelésekben. De ez még nem volt elég ahhoz, hogy felkeltse egy főiskolai megfigyelő figyelmét. Ezért a Wyoming szemináriumba ment. Ez egy egyetemi előkészítő iskola, amely programja a pályán tartotta. Egy remek szezon után a nagyobb iskolák is érdeklődtek. Aztán jött a sérülés. Az ötödik meccsen, az ötödik játékban elszállt a térdem. Megműtötték, majd rehabilitációra járt a térdével. A futball jövője bizonytalanná vált, így útmutatásért imádkozott. Aztán úgy döntött, hogy megkeresi azokat az iskolákat, amelyek érdeklődést mutattak a sérülése előtt. Az egyik visszajelzett. Megírtam egy hosszú levelet a Kansas Egyetem egyik felvételi koordinátorának, hogy szeretnék sokat játszani, tudom, hogy képes vagyok rá. Mindent megteszek azért, hogy a jó formámat visszaszerezzem. Kértem, adjanak egy esélyt, hogy bizonyíthassak. Hamarosan ajánlottak neki egy nem ösztöndíjas helyet a Kansas Egyetemnél. A 2008-as évet ugyan végigülte, de 2009-ben a játékával bizonyított, és később ösztöndíjat is ajánlottak neki. Az utolsó éves szezonjában itt is vezette a statisztikát a szereléseivel. 2012-ben a Denver Broncos csapatnál szerződött le, ahol 3 szezont játszott, és hozzájárult ahhoz, hogy csapata a 48. Super Bowlig jusson el. A Tennessee
Clevelandben töltött rövid idő után a Steelers csapatnál írt alá. Miközben követi az álmát, megosztja Isten üzenetét a reményről. Tudja, van egy alapítványom, a Hittel Motivált Alapítvány. Ugyanis a hit általi motiváció sokkal tovább visz, mint bármi más. Ő egy személyes Isten. Amennyire engem szeret, úgy mást is. Mindenkit szeret ezen a világon. Azt akarja, hogy mindenki sikeres legyen. Ha nem lenne Jézus, ha nem lenne Isten, akkor én sem lennék. Nem tudom, hol lennék akkor.